Szia, Kriszti vagyok, és köszönöm szépen, hogy megtiszteltél a bizalmaddal, és feliratkoztál a hírlevél sorozatra. Ez egy mini kis 5 videóból álló sorozat lesz, ahol hol szezonális, hol nem annyira szezonális dolgokat fogok készíteni, és hát remélem, hogy tetszeni fog, úgyhogy vágjunk is bele. A mai nap a kovászos uborkát fogjuk elkészíteni, és ugye szinte minden házban van valaki, aki elkészíti, akár egy nagymama, vagy akitől megtanultuk édesanyánktól, de hogy ez a fermentálás, ez egy másik, picit eltér a napon érlelt és kenyérrel lefedett és napra kirakott kovászos uborkától. Az én állításom, és aki eddig megkóstolta, mindenki azt mondta, hogy ez így sokkal finomabb, ropogósabb, jobban kijönnek az ízek, és egyébként meg sokkal több benne, illetve ezekben benne marad a pro és a prebiotikum, mert a nap felforralja a másik kovászos uborkát, ahogy a másik módon készül, ez pedig nem. Na de mire is van szükségünk? Ugye látjuk itt az uborkát, a fokhagymát, itt látjuk a kaprot, én már nyelek is nagyokat, és szükségünk lesz egy olyan üvegre, ami egy ilyen fedeles csavaros tető, vagy ilyen csatos. Tehát az a lényeg, hogy légmentesen zár, és az is nagyon fontos, hogy a belseje épséges legyen, tehát nem rozsdás. Szóval gyakorlatilag a dolog ugyanúgy néz ki, mint ahogy azt már láttuk. Rakunk bele egy csomó kaprot. A kapor egyébként nem muszáj, hogy ez az érték kapor legyen. Szoktak árulni kifejezetten kovászos uborkába való ezeket az ágas, vastag részeket, de hogy tulajdonképpen mindegyik jó. Bele az íz szempontjából teljesen mindegy, itt árérték arányról tudunk beszélni, mert azok nyilván olcsóbbak, sokkal olcsóbbak. Tehát úgy rakjuk bele a kovászos uborka, vagyis hát már nekem kovászos uborka, szóval úgy rakjuk bele az uborkát, hogy szorosan egymás mellé szépen berakosgatjuk, amennyire lehet, jó szorosan, ez majd a végén fog, az utolsó sornál lesz érdekes, mármint, hogy itt az utolsó sornál. Én szeretem a kisebbeket, bár ez pont egy nagyobb volt, amit beletettem, de igyekszem mindig a kisebb uborkákat választani, mert az én ízlésemnek az jobban tetszik, tehát jobban szeretem a kisebb uborkákat, és azt szeretem, amikor jó ropogós, kemény, és ezek általában azok szoktak maradni. Bár hozzáteszem, hogy uborka függő is, de ezen a ponton rakjuk bele még több, már ugye alulra is tettem fokhagymát, meg ide is. Ebbe egy egész fej fokhagyma fog belekerülni, és 2 csomó ilyen kaprot választottam, illetve vettem, ebből általában bele szokott menni az egész. Még a só fog kelleni hozzá, hogy beinduljanak a folyamatok. Vagy cukorral, vagy sóval indítjuk be a zöldségeken, gyümölcsökön lévő bacit, és attól fog fermentálódni. Nincsen hozzáadott kenyér, krumpli, semmiféle glutén vagy nem glutén tartalmazó dolog. Itt már egy kicsit trükközni kell, mert ugye nincsen hosszában már elég hely. Általában nagyobb üveget szoktam választani, de most ekkora volt kéznél, úgyhogy ezt most itt kiszoktam így játszogatni, hogy meglegyen a töltő tömeg. Körülbelül 3/4-ig fogjuk önteni vízzel, és már ilyenkor lehet egy kicsit, még van egy kis fokhagymám, azt még belerakom ide alulra. Látható, hogy egyáltalán nem egy bonyolult folyamat, nem lehet elrontani. Igazából ki kell tapasztalni, hogy ki mennyire szereti fokhagymásan, sósan. A sósságon lehet állítani úgy, hogy a végén a fele folyadékot leöntjük, felöntjük vízzel, és akkor higul egy kicsit a sóssága. De a lényeg az, hogy tulajdonképpen elkészült, hogy összerakjuk, erre rá fogunk önteni vizet. Ebből melegbe nagyon hamar beindul egyébként. Ehhez hozzáteszünk 1 evőkanál sót.
savanyúságnál úgy van, hogy körülbelül 1 liter, ez nincs 1 liter, úgyhogy bőven jó lesz az egy evőkanál só. 1 evőkanál só, felöntjük 3/4 vízzel, lefedjük, lehetőleg úgy, hogy ne lógjon ki a vízből semmi, tehát hogy ha kilógna valami, akkor azt meg kell cserélni az uborkát és a kaprót, és akkor úgy, hogy tényleg ne lógjon ki a gyümölcsléknél, fermentált gyümölcsleveknél nem érdekes a kilóg, mert gyorsan fermentálódik, és hamar megisszuk, de ezeket azért egy pár napig így tartjuk, és nehogy véletlen megromoljon. Úgyhogy gyakorlatilag ezt felöntjük vízzel, ezt gyakorlatilag te is, most nem hozok vizet, de ez egyszerű megcsinálni, 1 evőkanál só, és akkor lefedjük. Érdemes ráírni, hogy mikor készült el, de ebben a melegben, ami most van, ezek a 30 fokok, gyakorlatilag pár óra alatt elindul a folyamat, amikor azt látod, hogy pezseg, elkezd pezsegni, és 2-3 nap után már de lehet látni, hogy elkezd tejsavasodni, ami azt jelenti, hogy egy ilyen tényleg tejszerűen elkezd a tiszta víz átalakulni, és bármikor el lehet kezdeni megkóstolni, de egy 3-4 nap után már biztos, hogy jó, és hogyha türelmünk van, vagy egyszerre többet csináltunk, akkor érdemes jó sokáig, akár 1-2 hétig is várni vele, és még annyi nagyon fontos tudni, hogy ha kinyitottuk, utána hűtőbe kell tárolni, a folyamat utána is folytatódik, viszont lassabban. Úgyhogy ez lett volna a mai elkészült kovászos uborka, vagyis hát igazából még nem készült el, de pár óra és 1-2 nap, és akkor ténylegesen el tud készülni, ennyire egyszerű. Az, hogy mennyire fontos a pro és a prebiotikum az életünkben, talán már mindenki tudja, amit viszont nem, hogy azzal az elemzési módszerrel, amit szoktam csinálni, ez egy komplett rendszer, avval viszont meg lehet nézni azt, hogy kinek milyen az emésztése. Mindenkinek nagyon jó és egészséges a kovászos uborkát tenni, meg ezeket a fermentált dolgokat, de van, akinek kifejezetten érzékeny a gyomra, van, aki jobban terhelhető emésztésileg, valaki kevésbé, ezeket mind meg lehet belőle nézni. Kifejezetten nagyon jót teszünk magunkkal, hogyha mindenféle módon bevisszük a fermentálást az életünkbe, legyen az kovászos uborka, tehát savanyúságok, nem csak uborkával lehet, most ennek van a szezonja, de amikor másnak van, avval is ugyanígy meg lehet csinálni, és fermentáljunk együtt. A lényeg az, hogy jövök a következő videóval, ami szintén nagyon izgalmas lesz, és készülni fog mágtej, szúnyogírtó, szúnyogriasztó, illetve hogyha megcsípett a szúnyog minket, akkor a csípés, hogy gyorsan elmúljon, ilyen sprayt fogunk csinálni, úgyhogy tartsál velem. Szia! Csodás napot! Kriszti voltam, az Életfűszeres.